Slavia! És akkor lássuk a női 400 százat az egyes pályán, tehát Magyarország, Dobolócióra, Fábi helyre, Dobrai Manda és Ábrahám minden összeállításban. Mind a helyet Élőjön Csenánszki Petra húzott, és a 4 lány egy több mint 10 másodperccel megjavított az országos rekordot. 4.02.13-ról levitték 3.51.92-re, és reméljük, hogy sikerül majd ezt tovább javítani. Az amerikaiak torony magas esélyesek Ryan Smith, Lily King, Richard Walsh és két Douglas összeállításban szinte reménytelen, hogy meg lehessen őket volni, tehát aztán majd meglátjuk, hogy alakul a vége. Mindenesetre egy testrésszel már vezet az amerikai váltó. This is our final women's race of the Budapest 2024 Championship, and they're inside the world record here by 1.65 seconds. They're ready, racing away. What an unbelievably talented team this is proving to be. Smith has a world record inside the first 100 there, by the way, 54.02 to a world record within a relay once again from the USA team. Smith, King, Walsh and Douglas looking to break another world record, looking to guarantee another gold medal for the United States of America, and they're 2.28 seconds inside now. Az amerikaiak nagyon jól kezdtek, Ryan Smith egy 2.45-ös világbajnoki idővel fordul, és a miénk is nagyon-nagyon jól állnak, hiszen az 5. helyen vannak. Szurkoljuk most Angli Henrietta volna vízben, a 6. helyen vagy Filatilag. Az amerikaiak vezetnek, a kínaiak följöttek a 2. helyre, mellettünk olaszok a 3. és nagyon-nagyon szorosan elsők az 5., 6., 7. helyen. Jó vonalak vitézkedni! Az amerikaiak továbbra is vezetnek, és egyébként most ott lenne 4.02-ben Smith egy elképesztően nagy világcsúcsot, amit előzőt megnézzük. Miénk most a 7. helyen vannak, és jön majd az utolsó, a következő váltás. We were talking about this a little bit earlier on, myself and Gabor. Richard Walsh has 9 world records. If this is a team world record, that would be 10 for one individual in one competition. And there's still a little way to go